Füst a pólya, hármas út, vörös emlék. Aki kőbe kívánta a sorsot, kihűl az álma, megistenül, mielőtt emberré válna. Aki érezni kezd, mielőtt szíve kinyílik, lyukad a lelke, átfolyik rajta, hogy él, mielőtt megszületne. Aki halni se, élni se jött a világra, kovász a kész kenyérben, forog, mint elfelejtett ima hangja a térben. Szabó Ádámtól kaptam életem egyik legszebb és legösszetettebben megőrizhető ajándékát. Akkoriban Vörös Sándorról írtam épp a szakdolgozatomat, és Ádám elkészítette nekem Vörös viaszszobrát kanóccal a tetején. Az élethű arcvonásokkal megfaragott gyertya, mintha azt az egyszerre nyomasztó és felszabadító evidenciát sugallta volna, hogyha használom az ajándékot, a viaszcseppek összemossák a vonásokat, elvesztem az éles pontossággal kifaragott arcot, ha viszont megőrzöm az arcot, nem lehet egészen az enyém az ajándék, mert nem engedem Vörös szellemét a meggyújtott gyertya áldozati terében elfüstölögni. Mintha csak Vörös a teljesség felé legmélyebb paradoxonjainak inkarnációját, testé és ajándéká lett példáját kaptam volna készhez. Vöröst azóta elfüstöltem. A füst az inkarnáció és sublimáció közötti közvetítés anyaga, azonban velem maradt, akár mint ihlető szellem, akár mint a pórusokba beívódó bizonyosság, Vörös próteuszi lényének az átváltozásokban tetten érhető, vagy ott is tetten érhetetlen szelleméről. Tisztelt egybegyűjtek! Ezt a kiállítási teret jól nézzenek körül, szintén az inkarnáció és a sublimáció közvetítő terének érzékelem. A füst, amely Szabó Ádám előző, a Füstbe ment terv című kiállításán oly provokatív sokféleséggel jelezte terv és füsté válás paradox egybeesését, mikor tehát a terv maga volt a füst, hogy megszűntét, elmúlását és így megmaradását, kiállítási tárgyként megszületését egyszerre komolyan és játékosan inkarnálja, most kozmikusabb, a természet által keretezett összefüggésekbe dimenzionálódott át, kövek, ködök és felhők, a végtelenített időt változékony múlással mérhető, a bizonytalant kozmikus keretekbe transzponáló mértékévé. Az előző kiállítás sublimációjával van tehát dolgunk, egy szilárd test légneművé válásának folyamatával. Egy szilárd kiállítási koncepció és autonóm művészi tér még nagyobb szabású, és érzelmeinek és létének elmúlását vörösi ihletéssel magába építő párlatával, a vörösi átváltozás szellemében a szilárd és a légnemű anyag kétirányú, örök viszonylatával. Sublimációval és inkarnációval. Sublimációval, mert szilárd és légnemű között nincs meg a cseppfolyós vigasztaló átmenete. Az érzelem a szilárd és a légnemű halmazállapot között átmenet nélkül rejtőzködik és mutatkozik. Repülőgép perspektívából figyelt köd és felhő megülte domborzatok vörös, zöld és fehér alapváltozatai tájat teremtenek, mintha a két anyag, a szilárd kő és a légnemű füst, köd egymás sublimáció és inkarnációja volna. Egy rejtőzködő emóció sublimációja és inkarnációja, szellemnek és anyagnak a cseppfolyóságtól megszabaduló, folyékony áramlás nélküli érzelemterepe. Egy terepasztal, ha úgy vesszük, hűvös és önironikus játékkal megidézett gyalog-galop terep. Camelot? Csak egy makett. Mert hiszen kiállítási térbe kerülő érzelmeink, melyek a Facebook nemzedék köztéri és magánszféra határát elmosó terekén makettszerűvé válnak, a reális és az irreális határvonalait megszüntető hiperrealitássá, csak így hívhatók tetemre. Bizonyságot tenni róluk csak a bizonytalan keretezésével, az átmenetek ovidiuszi vagy proteuszi fázisainak, változékony fény- és alakviszonylatok aleatórikus, irányítottan véletlenszerű stációinak megörökítésével lehet. Érték és értéktelenség is, a sublimáció és az inkarnáció egyszerre szakrális és profanizáló csereviszonylatában minősíthető, a szuvenír olcsóságát, a drága ezüst és faanyag, a szemétégető, környezetszennyező bizonyosságát, a japán vagy kínai tusfestészet karakterét is megidéző füstváltozatok, filigrán kecsessége és törékeny aleatóriája oldja és árnyalja, az érték és értéktelenség, a valódi és makettszerű, a terepasztalra való és kozmikus viszonylatok sublimációval és inkarnációval örvényesített tér élménye. Tisztelt egybegyűltek, járjuk körbe az inkarnáció és sublimáció tereit.
Az, hogy körbejárhatjuk, maga a csoda, hiszen a testélet szellem és a szellemi párolódó ösztön annyira kitölti a teret, hogy köré férni, a teljesség terepasztalát körbejárni, csak a vörösi képzelet képzetesek és valódi egybeölelő tágasságában lehetséges. Vörös prenatális képzelete azért olyan végére érhetetlen, mert a proteuszi képzelet inkarnált szellemének nem sikerült megszületnie, és ebből a születés előtti lehetőségből mutatja füstjátékát az itt maradóknak. Mikor Ádám vörös viasszobrát elégettem, akkor is ez a füst maradt velem. Befejezésül, szintén Vörös Sándort megidézően, álljon itt friss verseskötetem, a Repülő szőnyeg Ringató című verse, melyet ezelőtt közel 20 éve írtam, mintha ez a kiállítás inspirált volna, hátborzongató evidenciával bizonyítva azt, hogy a tér aleatorikus viszonylatai mellett az idő és a hatás is irányítottan véletlenszerű és felcserélhető. Ringató. Füst a pólya, ringatlak, hogy válj valóra, hogyha meghalsz, megszüles. Szemed fészke már üres, most fogadnak, most meg űznek, alakja lettél a tűznek. Füst a pólya, szállj alóla, ha madár, hol madár vagy, hol a tolla, benned minden végleges. Annyi kell, hogy megszüles, akkor vége lesz a tűznek, akkor mindenütt repülnek. Köszönöm szépen.